Miért kell elhagynunk a Földet? Üdvözöllek a Net Tanár csatornán. A mai napon az emberiség csillagközi jövőjéről fogunk beszélni, de nem science fiction módra, hanem nagyon és tudományosan. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Tegyük fel, hogy nem vagyunk őrültek, nem is messzianisztikus megszállottak, akik a Marsra vágyakoznak, mert megunták a Balatont. Csak egyszerűen felmérjük a valóságot, ami ránk vár a 21. század második felében. Klímaválság, ökoszisztémák összeomlása, talajpusztulás, antibiotikum rezisztencia, sőt akár egy világszintű mesterséges intelligencia krízis vagy nukleáris konfliktus. És ezek csak azok, amikről már most tudunk. A tudomány nem jósol, hanem modellez, és a modellek azt mondják, nem árt, ha van B-terv. Ez a B-terv pedig nem más, mint maga az űr. Ez nem romantikus kalandvágy, hanem túlélési stratégia. Az emberi faj biológiai, társadalmi és technológiai története mindig is arról szólt, hogy átléptük a határainkat, mert muszáj volt. A szavanna széléről elindultunk, mert elfogyott a víz. A jégkorsza után újra felfedeztük a termékeny folyóvölgyeket. Az ipari forradalommal megtanultuk, hogyan nyeljünk energiát a föld mélyéből, és most elérkeztünk oda, hogy maga a bolygó szűkösnek tűnik. És itt jön be az a gondolat, amit már sokan sokféleképp megfogalmaztak. Túl későn születtünk ahhoz, hogy felfedezzük a Földet, és túl korán ahhoz, hogy felfedezzük a csillagokat. Egyfajta kozmikus nihilizmus ez, nem igaz? Azt sugallja, hogy mi csak itt ülünk, középen, a történelmi felfedezések és a galaktikus terjeszkedés két csúcspontja között, unatkozva, várakozva, Facebook posztokat görgetve. Pedig ez tévedés, mert ha most, ebben az évszázadban sikerül elindítanunk akár csak egy küldetést egy másik csillagrendszer felé, egy olyan hajót, amin emberek születnek, tanulnak, szerelmesek lesznek, majd meghalnak anélkül, hogy valaha látták volna a Földet, akkor valami igazán történelmi dologra vállalkozunk. Nem pusztán űrutazás ez, hanem kultúra átörökítés egy másik világra. És itt jön a lényeg, nem az a kérdés, hogy akarunk-e elmenni, hanem az, hogy megengedhetjük-e magunknak, hogy ne menjünk el. Mi van, ha jön egy hatalmas üstökös, egy napkitörés, vagy akár csak egy olyan mesterséges járvány, amit nem tudunk megfékezni. Egy ilyen helyzetben a csillagok nem luxus, hanem menekülőút. Tegyük hozzá, a cél nem az, hogy mindannyian elhagyjuk a bolygót, hanem hogy legalább egy kis részünk túléljen, bármi történjék is. Mint amikor a hajó fedélzetén van mentőcsónak. Nem azért építjük, mert el akarjuk süllyeszteni a hajót, hanem azért, mert ha mégis elsüllyed, akkor lesz esélyünk. A Föld a bölcsőnk, de egyetlen civilizáció sem maradhat örökké a bölcsőjében. Ha meg akarjuk őrizni mindazt, amit eddig létrehoztunk, a tudományt, a művészetet, a nyelvet, a gondolatot, akkor ki kell néznünk az atmoszféra peremén túlra. És ahogy meglátjuk a sötét, néma világűrt, ne félelemmel tekintsünk rá, hanem lehetőségként. A következő kérdés már nem is az, hogy miért menjünk el, hanem az, hogy hogyan. Miért nem lehetünk fénysebességnél gyorsabbak? Mert Einstein azt mondta, és ha eddig bármiben is megbízhattunk a világegyetem szabályait illetően, hát az ő egyenletei az élmezőnyben vannak. Tudom, ez elsőre kicsit önkényesnek hangzik, de nézzük meg közelebbről, mit jelent ez a korlát. A speciális relativitás elmélet, ami egyébként több mint 120 éve állja a tudományos próbákat, kimondja, hogy semmilyen információ, részecske vagy űrhajó nem gyorsulhat a fénysebesség fölé. A fénysebesség pedig nem egy elérhető cél, hanem egy elméleti határ, olyan, mint az abszolút nulla fok. Közelíthetsz hozzá, de sosem érheted el. És hogy miért? Azért, mert ahogy közeledsz ehhez az univerzális sebességkorláthoz, úgy nő az energiaigényed is, de nem lineárisan,
Nem úgy van, hogy kétszer gyorsabban akarsz menni, kétszer annyi üzemanyag kell. Nem. A szükséges energia végtelenhez közelít. Ez olyan, mintha a benzinárak nem csak drágulnának, hanem egyenesen a csillagközi költségvetést igényelnék. Szó szerint. A másik probléma az idő. De itt most nem arra gondolok, hogy kevés van belőle, hanem arra, hogy máshogy viselkedik. Ugyanis, ahogy egy űrhajó gyorsul, az idő a fedélzeten lelassul, kívülről nézve. Ezt nevezzük idődilatációnak, és ez nem science fiction, hanem kísérletileg igazolt valóság. Ilyen elven működnek például a globális helymeghatározó rendszer műholdjai is. Ha nem korrigálnánk a relativisztikus hatásokat, akkor a navigációd naponta több kilométerrel tévedne. Szóval Einstein nem csak az elméleti fizikát írta át, hanem a Google Maps-et is. Most lehetne mondani, hogy de hát vannak wormlyukak, vagyis téridő áthajlások, amikkel megkerülhető a távolság. Igen, elméletben. A téridő görbítését, a féreglyukakat vagy a wormmezőket imádja a science fiction. Joggal. Ezek a megoldások izgalmasak, látványosak és egyelőre teljesen spekulatívak. Jelenlegi tudásunk szerint ezekhez olyan mennyiségű negatív energiára lenne szükség, amit nemhogy nem tudunk előállítani, de még azt sem tudjuk biztosan, hogy egyáltalán létezik-e ilyen. Ezért nem alapozhatjuk az emberiség jövőjét arra, ami csak a fizikai egyenletek szélein bujkál, miközben egy valódi bolygót próbálunk elérni. És itt jön a lényeg. A fénysebesség nem csupán egy fizikai korlát, hanem egy technológiai kihívás is. Már a fénysebesség 1/10 elérni is olyan műszaki bravúr, amit még nem valósítottunk meg. A leggyorsabb emberi eszköz, a Parker napkutató szonda csupán a fénysebesség körülbelül 0,06%-ával halad. Igen, ennyire messze vagyunk a fénysebességtől. És még ha valahogy sikerülne is megközelíteni, mondjuk 90%-ig, akkor jönne a következő csapda, az ütközés problémája. A világűr ugyanis nem teljesen üres. Por, gáz, apró részecskék úsznak benne. Ezek a mi tempónkban teljesen ártalmatlanok. De ha valami a fénysebesség közelében halad benne egy porszembe, az olyan, mintha meteorrajba vezetnénk egy sportkocsit 1200 km/h sebességgel. Egyetlen gram por akár katasztrofális pusztítást végezhet egy ilyen űrhajóban. Szóval nem csak az a baj, hogy nem tudunk gyorsabban menni, hanem az is, hogy ha megpróbálnánk, az olyan lenne, mintha cél nélkül gyalogolnánk a Szaharában, miközben egy légkalapáccsal próbáljuk fejleszteni a sebességünket, miközben épp egy gázkitörésen egyensúlyozunk. Ezért kell más irányból közelíteni. Nem gyorsabbaknak kell lennünk, hanem okosabbaknak. Ha nem lehet megnyerni a versenyt a fény ellen, akkor játszunk más szabályok szerint. És itt lép be a képbe az egyik legkülönlegesebb, legbátrabb ötlet az emberiség történetében, az úgynevezett generációs űrhajó. Egy olyan jármű, ami nem egy utazásra épül, hanem egy új civilizáció megalapozására. De vajon hogyan lehetne megépíteni egy ilyet úgy, hogy ne csak álom maradjon? Na, erről szól a következő fejezet. Hogyan működhet egy nem fénysebességes űrutazás? Ha nem száguldhatunk a csillagok felé fénysebességgel, akkor marad a lassú út. De ne gondolj régi grözmozdonyokra vagy vitorláshajókra. Itt még a lassúság is milliószor gyorsabb, mint bármelyik repülőgép, amit valaha láttál. Csak épp kozmikus léptékben még ez is csigalassúság. Képzeljünk el 2 forgatókönyvet. Az egyikben felturbózzuk a jelenlegi technológiát a végsőkig, a másikban pedig bevetjük a nukleáris varázslatot. Az első forgatókönyv a Parker napkutató szonda tempóján alapul. Ez az eddigi leggyorsabb emberi szerkezet, ami 700 000 km/h száguld a nap körül. Lenyűgöző, igaz? Csak hát még ezzel a tempóval is 6300 évbe telne, mire elérnénk a legközelebbi exobolygót, a Proxima Centauri B-t. Igen, ez nagyjából 200 emberöltő.
Magyarul elindulsz, és a leszármazottaid leszármazottainak leszármazottai fognak megérkezni. Ez már önmagában elég meredek, de tegyük hozzá, a szonda ilyen sebességre részben gravitációs hintákkal gyorsult fel, vagyis bolygók tömegvonzását használta sebességnövelésre. Egy generációs hajónak, ami több száz emberrel és tonnányi vízzel, élelemmel, technológiával van megrakva, nos, neki saját hajtóművel kell gyorsulnia. És itt lép a színre a második lehetőség, a termonukleáris meghajtás. Nem kell hozzá fantázia, csak néhány jól irányzott atomrobbantás. Igen, komolyan. Ez nem science fiction, ez az úgynevezett Orion projekt ötlete, ami már az 1960-as években is létezett. Robbantsunk fel miniatűr hidrogénbombákat a hajó mögött, és minden egyes lökéssel gyorsítsuk előre. Nem túl kifinomult, de legalább brutálisan hatékony. Az ilyen típusú meghajtással akár az Orion, akár a Medusa nevű dizájn alapján a fénysebesség 3%-át is elérhetjük. Ez már egészen más liga. Proxima Centauri ebben az esetben csak 140 évre van, ami már belátható, legalábbis ha több generációban gondolkodunk. Olyasmi, mintha egy modern ember azt mondaná, a dédapám még lóval indult el, én meg már őrruhában szállok le egy másik bolygón. Na jó, picit extrémebb, de érted a lényegét. Persze a nukleáris robbangatásnak is megvan az ára. Először is veszélyes, másodszor körülményes, harmadszor jelenleg még nem létezik olyan kompakt fúziós reaktor, amíg biztonsággal be lehetne építeni egy csillaghajóba. De a technológia határozottan nem sci-fi. Valójában a szükséges fizikai elveket már jól ismerjük, csak még nem tudjuk úgy szabályozni és alkalmazni, hogy tényleg be is építhető legyen. És mi van, ha semmi sem jön össze? Se robbanó napreaktor, se szuperszonikus kémiai hajtómű. Akkor marad az, amit a francia Frédéric Morin és Camille Bellouffi is javasolt tanulmányaikban. Megtervezzük a hajót úgy, hogy akár 6000 évig is működjön. Lehet, hogy nem gyors, de legalább kivitelezhető. Nem rakétaverseny, hanem életmentés időtlen skálán. A kérdés tehát nem az, hogy mennyire gyors a hajó, hanem hogy mennyire stabil, önfenntartó és megbízható. Mert ha egyszer elindul, nincs visszafordulás. Ez nem a BKV, ez egy csillagközi exodus. A hajó vagy eléri a célt, vagy a világ legdrámaibb hajótörésének lesz a helyszíne 1000 fényévnyire otthonról. Szóval, ha nem tudunk gyorsabban menni, tanuljunk meg jobban haladni. És ennek első lépése az, hogy kitaláljuk, hány embert vigyünk magunkkal. Ez lesz a következő kérdés. Mekkora legénység kell egy több generációs űrutazáshoz? Tegyük fel, hogy megvan a hajó. Megépítettük, feltöltöttük édesburgonyával, mealworm-lisztből készült proteinnel, vízszűrőrendszerrel és egy jól hangolt mesterséges gravitációs dűrővel. De kit ültessünk a fedélzetére? Ez nem olyan egyszerű, mint egy repülőjegy foglalása. Egy több generáción átívelő utazás során nem elég, hogy a legénység el tudja indítani a hajót. Új emberek fognak születni, felnőni, meghalni, és egyikük sem látta soha a Földet. Az ő életük nem küldetés lesz, hanem ez lesz az életük. Ezért a legfontosabb kérdés, mekkora populációval induljunk el ahhoz, hogy az utazás alatt és után is egészséges, működő közösség maradjon belőlünk. Nem csak logisztikai, hanem genetikai kérdés is ez. 2 dologra kell figyelni. Elég nagy legyen a kezdeti génállomány ahhoz, hogy ne jelenjenek meg öröklődő betegségek a beltenyészet miatt. Elég sok legyen az ember ahhoz, hogy a célbolygón is fenntartható civilizációt tudjanak létrehozni. Itt jönnek a képbe Frédéric Morin és Camille Bellouffi francia kutatók. Ők nem csak papíron gondolkodtak, hanem le is futtatták a genetikai szimulációkat, Monte Carlo módszerrel. Ez azt jelenti, hogy rengeteg lehetséges forgatókönyvet modelleztek.
meddőségi arányokat, baleseteket, véletlen katasztrófákat, sőt, olyan absztrakt dolgokat is, mint a káoszfaktor, vagyis amitől az emberi élet emberi lesz. És ezek után kijött nekik, legalább 100 fő kell a startnál. Ez a csapat idővel 500 fő körülire duzzad. Ez a stabil populációs minimum, amit érdemes fenntartani. Most mondhatnád, hogy 100 ember, hát ez nem is olyan sok. És igazad van, amíg nem gondolsz bele, milyen körülmények közt kell 5-600 embernek együtt élnie úgy, hogy nincs menekülő út, nincs szomszédfalu, nincs elmegyek egy hétre a hegyekbe opció. Csak ők vannak, és a hajó, és az idő. És itt jön be az űrhajó mérete. Ha a SpaceX-féle Starship, azaz a jelenleg legnagyobb fejlesztés alatt álló űrhajó 100 ember tud elvinni, akkor 5 ilyenre már biztosan szükség van. De csak az emberek elszállításához. Mert ebben még nincs benne a mesterséges gravitációs modul, az élelmiszertermelés, a vízfeldolgozás, vagy épp a társas terek. Egy ekkora populáció életben tartása ugyanis nem csak technikai, hanem szociális kihívás is. Nem elég oxigént adni nekik és ételt. Kell nekik tér, privát szféra, közösségi élmény, iskola, nevelés, konfliktuskezelés, kultúra. Olyan, mint egy kisváros, ami több generáción keresztül úszik a csillagközi vákuumban. És ezt a közösséget nem lehet csak úgy összeválogatni. Nem elég, ha zsenik. Nem elég, ha katonásan fegyelmezettek. Olyan emberek kellenek, akik képesek együtt élni, együtt fejlődni, és átadni a tudást az utódaiknak. Mert a landoló generáció már nem fogja ismerni a Földet, de tudnia kell, hogyan lehet életben maradni egy új világban. A csillagközi utazás tehát nem csak fizikáról szól. Ez egy szociológiai, genetikai és kulturális kísérlet is. És csak akkor van esélye a sikerre, ha már az induláskor jól gondolkodunk a legénység összetételéről. Egy űrhajót könnyebb megépíteni, mint egy működő közösséget. Ezért mielőtt beindítjuk a hajtóművet, meg kell értenünk, a legfontosabb rakomány maga az ember, és hogy milyen hajóra van szükség ehhez, arról szól a következő rész. Milyen hajót kell építenünk? Elindítani egy űrhajót, amiben emberek élnek, rendben van. De életben tartani őket 140 vagy akár 6000 évig? Na, ez már nem űrkutatás, hanem bolygóépítés, csak épp mozgásban. Egy generációs űrhajó nem hasonlít a Star Wars filmek surranó vadászgépeire. Sokkal inkább olyan, mintha egy önfenntartó ökológiai falut csavarnál fel egy centrifugára, aztán kilőnéd a világűrbe. Mert itt mindennek újra kell termelődnie. Az oxigénnek, a víznek, az élelemnek, az energiának és a józan észnek is, ha már itt tartunk. Kezdjük a fizikai alapokkal, a gravitációval. A hosszú távú súlytalanság egyáltalán nem olyan laza dolog, mint ahogy a filmek mutatják. A csontjaid elvékonyodnak, az izmaid elsorvadnak, az egyensúlyérzéked romlik, és egy idő után olyan leszel, mint egy zselés Wall-E figura. Ezért kell mesterséges gravitáció. És ezt nem mágnesekkel vagy trükkökkel csináljuk, hanem centrifugával. Ha a hajó élhető része egy kör alakú gyűrű, mondjuk 100 méter sugarú, akkor percenként 3 fordulat elegendő ahhoz, hogy a belső falakon földszerű gravitáció jöjjön létre. A legénység tehát nem lebegne, hanem sétálna, fejjel a gyűrű közepe felé. Őrültnek hangzik. Képzeld el a londoni óriáskereket, csak nem ülőhelyek vannak benne, hanem iskolák, lakások és konyhák. Következő kérdés, mit eszünk? Nos, marhahús biztosan nem lesz heti menü. A hús előállítása hatalmas hely és energiaigényű. Egy francia kutatás szerint egy 500 fős legénység számára kiegyensúlyozott étrendhez 4500 négyzetméternyi termőterület kellene. És ennek túlnyomó része az állattartás miatt. Ez körülbelül 500 társsiknyit ér. Szóval búcsút inthetünk a grillezett oldalashoz. Ehelyett jönnek a táplálít szupersztárok. Édes burgonya, spirulina és igen, rovarok.
A mealworm, magyarul lisztkukac, nagy mennyiségben kis helyen tenyészthető, és tele van fehérjével. Még ha elsőre borzongató is az ötlet, tartsd észben, ez az egyetlen húsi, amit nem kell megsimogatni vacsora előtt. Ráadásul akár húsutánzatokat is készíthetünk belőle. Ehhez jönnek az aeroponikus vagy hidroponikus növénytermesztő rendszerek, vagyis olyan zöldségfarmok, ahol a gyökerek nem a földben, hanem tápanyaggal dúsított vízpermetben növekednek. Ezekkel a módszerekkel a földi mezőgazdaság töredéknyi helyén is komplett étrend állítható elő. Persze nem lesz Michelin csillagos a menü, de túlélhető, és talán még kreatív is. Gondolj bele, mit lehet kihozni egy édesburgonya csirke-rovar ropogós kombóból. És most kapaszkodj meg, jön a víz. Egy felnőtt embernek nagyjából 2 liter ivóvíz kell naponta. Ez 500 embernél napi fél tonna. 140 év alatt több mint 50 000 tonna. Ráadásul ebben még nincs benne a növények vízigénye, sem a fürdés, sem az ételek készítése. A jó hír, a nemzetközi űrállomás, vagyis az a laboratórium, ami jelenleg a Föld körül kering, már elérte a 98%-os vízvissznyerési arányt. Tehát ha van, aki megizzad, az a nedvesség egy kis kerülővel visszakerül a kávéscsészébe. Hát igen, az űrutazás újra definiálja a körforgásos gazdaságot. Ha ezt az arányt tovább tudjuk növelni, mondjuk 99,5%-ra, akkor már csak pár száz tonna vizet kell magunkkal vinni. Ez nem csak életben tart, hanem még egy extra funkcióval is bír, sugárvédelmet biztosít. 1 méternyi vízréteg elnyeli a világűr nagy részét átszelő, veszélyes kozmikus sugárzást. Így nem kell félni attól, hogy a hajó utasai pár generáció után egy sötétítő nélküli mikroszütőben érzik magukat. És akkor még ott van a levegő. Nem lehet csak úgy oxigént betárazni. Elhasználódik, kiszökik, lebomlik. A megoldás zárt ökológiai rendszer. Az élelmiszerként termesztett növények nem csak táplálnak, hanem fotoszintetizálnak is. A széndioxidot oxigénné alakítják, ahogy a Földön is. Kiegészítve ezt pár mesterséges szűrővel, például ami a NASA által tesztelt Advanced Closed Loop System alapjain nyugszik, légzőrendszert is tudunk építeni. A Bioszféra 2 nevű földi kísérlet ugyan nem volt hibátlan. Néha a növények nem bírták a tempót, és be kellett avatkozni, de mégis biztató alapot ad. Egy ökoszisztéma nem lehet tökéletes, de lehet elég jó. És itt még mindig csak a fizikai túlélésnél tartunk, mert az, hogy a test működik, nem jelenti azt, hogy az ember is működni fog. De erről majd később. Egy biztos, a generációs űrhajó nem egy technikai eszköz, hanem egy mesterséges bolygó. Olyan, amit mi hozunk létre, az élet, az otthon és a jövő reményével. Mit esznek a csillagközi utazók? Képzeld el, hogy egy étteremben ülsz, ahol az étlap nem havonta változik, hanem évszázadonként. És az étterem maga egy forgógyűrű a világűrben, épp 135 évre a legközelebbi bolygótól. Nos, ilyen körülmények között különösen fontossá válik az, amit az ember a tányérjára tesz. Az étel nem csupán kalória, az étel kultúra, öröm, szociális élmény és az egyetlen hosszú távú energiaforrás, amire egy több generációs űrutazáson számíthatunk. Egy olyan hajón, ahol nem lehet rendelni pizzát, nem terem banán, és ahol az a luxus, ha valami ropog, az étkezés egyszerre válik túlélési szükségletté és pszichológiai támaszponttá. Na de mit lehet termeszteni, ha minden négyzetméter számít? A franciák, igen, megint ők kiszámolták, egy teljes értékű omnivor, azaz mindenevű étrend fenntartásához egy 500 fős legénység esetén 4500 négyzetméternyi termőterület kellene. Ez durván 500 SpaceX Starship méretű tér, csak hogy ennek legnagyobb részét az állattartás vinné el. Így aztán az első áldozat a hamburger lesz. Búcsú a marhahúsnak, és nem, a bacon se lesz opció. Viszont édes burgonya igen.
A batáta a túlélés svájci bicskája. Sok kalória, sok tápanyag és viszonylag kevés vízigény. Ha ezt kombináljuk hidroponikus rendszerekkel, ahol a növények föld nélkül vízpermetből veszik fel a tápanyagokat, akkor egy adott helyen 10-szer annyi élelmet termeszthetünk, mint hagyományos földműveléssel. És ha ehhez még hozzáadunk pár másik szupernövényt, hüvelyeseket, gabonákat, ledeles zöldeket, már is megvan a kalóriabázis. De a fehérje, nos, az mindig kemény dió, vagy inkább kemény ugac. Ugyanis a leggazdaságosabb állati fehérje forrás nem a tehén, nem a csirke, még csak nem is a hal, hanem a rovar. Konkrétan lisztkukac. A mélvorny nem csak könnyen tenyészthető kis helyen, de tápanyagban is verhetetlen. Kis túlzással. 1 köbméter rovarfarm több embert eltart, mint egy focipályányi réteg tehenet. Ráadásul a rovarok szinte minden maradékot újrahasznosítanak, komposztálnak, ha úgy tetszik. Így egy önfenntartó rendszerben a hulladék is haszonná válik. Most gondolhatnád, de hát fúj, rovar. És igazad van, kulturálisan. De ha belegondolsz, a garnélarák sem sokkal gusztusosabb, csak épp azt megszoktuk. Egy jól fűszerezett mealwormburger vagy rovarból készült sült kolbász elsőre furcsa lehet, de generációk alatt teljesen elfogadottá válhat, főleg, ha nincs más. És akkor ott a laborhús. Ez egy olyan technológia, ami izomszöveteket növeszt tápfolyadékban, tehát állat nélkül állít elő húst. Egyelőre még nagyon drága és kísérleti fázisban van, de ha beérik, akkor akár napi szinten lehet tiszta húsélményt biztosítani, anélkül, hogy egy állatot is le kéne vágni. De hogy ne legyen minden unalmas, gondolj bele, az űrutazás egy új gasztronómiai korszak kezdete is lehet. Mit lehet kihozni édesburgonyából, lisztkukacból, élesztőből és algából? Ki tudja? Lehet, hogy a jövő generációi úgy emlegetik majd a jámlárvarolt, mint mi a rakott krumplit. És ha belegondolsz, nem az a lényeg, hogy mit eszünk, hanem hogy élünk. Egy generációs űrhajón az élelmezés nem pusztán konyhaművészet. Ez biológia, technológia és pszichológia találkozása. Egyensúly kell a praktikum és az emberi igények között. És ha ezt meg tudjuk oldani, akkor nem csak életet viszünk a csillagok közé, hanem kultúrát is. Márpedig, ha már úton vagyunk egy új bolygó felé, igazán nem mindegy, milyen ízeket viszünk magunkkal. Hogyan őrizhető meg a mentális egészség az űrben? Képzeld el, hogy életed minden napját egyetlen építményben töltöd. Soha nem lépsz ki belőle. Nincs tavasz, nincs Balaton, nincs friss levegő. Nincsenek véletlen találkozások, sarki boltok, forgalmi dugók. És nincs hova kimenni a fejünkből, ha épp besokallunk. Ez nem egy zárt osztály, hanem egy generációs űrhajó. És itt jön a valódi kihívás. Nem az a nehéz, hogy eljussunk a csillagokhoz, hanem az, hogy ne őrüljünk bele közben. A mentális egészség az űrben ugyanis nem extra kényelmi szolgáltatás. Ez nem wellness, ez élet-halál kérdése. Egy több generációs hajón minden rendszer, minden feladat, minden túlélési stratégia azon múlik, hogy az emberek képesek-e hosszú távon együttműködni, zárt térben, izoláltan. Egy teljesen mesterséges világban. Kezdjük azzal, amit biztosan tudunk. Az első generáció még emlékezni fog a Földre. Nekik lesznek szeretteik, akiket hátrahagynak. Megszokott tájaik, hagyományaik, évszakélményeik. De egy évtized múlva a kapcsolat megszakad. Nem technikailag, hanem időben. A fénysebessége ugyanis korlát. Mire egy üzenet a Földről eljut hozzájuk, már 8,5 év is eltelhet. Egy ilyen kapcsolat nem beszélgetés. Ez palackposta az univerzum óceánján. A kérdés tehát, hogyan tarthatjuk meg az emberi kapcsolat élményét, ha fizikailag elszakadtunk mindentől, ami otthonos? A válasz egyik fele virtuális valóság. A NASA már most is teszteli azt a megközelítést, hogy a hosszú küldetésre induló űrhajósok VR segítségével hazatérhetnek. Legalábbis érzékszinten. Egy jól kidolgozott rendszer képes nem csak képet és hangot,
hanem akár illatokat és hőmérsékletet is szimulálni. Egy VR eszköz segítségével újra sétálhatsz a bakonyi erdőben. Érezheted a tavaszi szellőt az arcodon, hallhatod a madarakat. És persze ott van az üzenetküldés is. A családtagok, barátok évekkel korábban rögzített személyes videói lehetnek érzelmi mentőövek a kezdeti generáció számára. Egy gyermek születése után leadott nagymama videó, egy esküvőre küldött búcsúzenet, ezek a múltból jövő ajándékok lehetnek a hosszú úton. De mi a helyzet a következő generációkkal? Azokkal, akik soha nem jártak a Földön, soha nem érezték a napfényt bőrükön, és soha nem lélegeztek be valódi tavaszi levegőt, ők nem a Földet fogják siratni, hanem a hajóvilágát tekintik majd otthonnak. Ez egyszerre lehet előny és veszély. Előny, mert nem lesz bennük a honvágy fájdalma. Veszély, mert ez a hajó egy bezárt társadalom, és a történelem megtanította nekünk, mi történik, ha egy közösség évtizedekre befelé fordul. Ezért kellenek pszichológiai védelmi rendszerek, és nem a klasszikus értelemben vett pszichiáterek, bár ők is fontosak lehetnek, hanem állandó, mindenki számára elérhető, adaptív támogató rendszerek. És itt jön be egy különösen érdekes megoldás, az AI terapeuta. A Cimon 2.0 nevű mesterséges pszichológus már most is létezik. Ő a NASA egyik kísérleti rendszere, amit arra fejlesztettek, hogy támogassa az űrhajósokat krízishelyzetben, észrevegye a stressz jeleit, és személyre szabott módon reagáljon. Nem csak kérdez, mint egy chatbot, emlékszik, tanul és ért. Képzeld el egy fedélzeti asszisztens, aki tudja, mikor voltál utoljára lehangolt, aki segít kezelni a konfliktusokat, aki akár párkapcsolati tanácsot is tud adni, aki megfigyeli a közösségi dinamikát és megelőzi a kirobbanó feszültségeket. Egyszerre terapeuta, napló, közvetítő és mentor. És ne feledjük, egy több generációs űrutazás során nincs B-terápia, nincs másik rendelő, nincs váltópszichológust. Ezért az AI-nak személyes, megbízható és elfogadott személyé kell válnia a közösség szemében. Persze ez nem jelenti azt, hogy a hajón mindenki békés buddhista szerzetesként fog lebegni a gyűrűs folyosókon. Lesznek viták, veszekedések, szakítások, féltékenység. Emberek vagyunk. De ha a rendszer jól van megtervezve, ha az emberek érzik, hogy számítanak, hogy tartoznak valahová, hogy van céljuk, akkor a mentális egyensúly nem kivétel lesz, hanem norma. Végső soron nem az a kérdés, hogy kibírjuk-e a csillagokig vezető utat, hanem az, hogy meg tudjuk-e őrizni önmagunkat közben, és ha sikerül, akkor a csillagközi hajón nem csak testben, hanem lélekben is ember marad az ember. Hogyan maradhat fenn egy társadalom űrbéli körülmények között? Egy űrhajó, amely évszázadokon, sőt éveszredeken át sodródik a csillagok között, nem csak technikai bravúr. Ez egy külön világ. Egy zárt civilizáció, amit nem lehet újraindítani, ha félremegy valami. Nincs kívülről jövő segítség, nincs ENSZ, nincs tartalékbolygó. Ami bent van, az az egész. És a legnagyobb kihívás talán nem a hajtómű, nem is a víz visszanyerés vagy a mellvormüzem, hanem maga az emberi társadalom. Tegyük fel, hogy a hajó megérkezik, de mi történik addig? Hogyan őriz meg egy közösség rendet, identitást, motivációt, kultúrát több generáción keresztül, úgy, hogy senki nem látta már a Földet, ahonnan elindultak. Ez olyan, mintha egy kisvárost zárnál be egy hatalmas konzervdobozba, majd kilőnéd a világűrbe, és azt mondanád, oldjátok meg. Nos, ennek a megoldásnak néhány feltétele elengedhetetlen. Először is cél nélkül nincs társadalom. A legnagyobb kockázat nem a technikai meghibásodás, hanem a céltalanság. A hajón születő generációk számára a Proxima Centauri csupán egy szó lesz a tankönyvben. Egy név, amit kívülről fújnak, de amihez nincs semmilyen érzelmi kötődésük. Ezért az egyik legfontosabb dolog a küldetéstörténet folyamatos újramesélése.
A landoló generáció csak akkor fogja tudni, miért kell fenntartani a rendszereket, miért fontos az iskolai oktatás, a társadalmi együttműködés vagy épp a karbantartás, ha történetté válik számukra a múlt. Nem technikai dokumentációvá, nem PowerPoint-á, hanem identitássá. A hajónak tehát saját mitológiája lesz. Nem misztikus értelemben, hanem úgy, ahogy minden kultúrának van. Egy közös múlt, egy közös cél, egy közös nyelv. Másodszor rendszer kell, de nem diktatúra. A hatékonyság fontos, de ha a hajó társadalmát túlmerev hierarchiára építjük, akkor az első generáció még lehet, hogy elfogadja, de a harmadik fellázad. A történelem során minden zárt közösség, amely elnyomásra épült, vagy forradalomba, vagy összeomlásba torkollott. A generációs űrhajón ez luxus, amit nem engedhetünk meg. Ezért olyan szociális modellt kell kialakítani, ahol a rendszer egyszerre hatékony és emberi. Lehetnek funkcionális szerepek, mint a műszaki karbantartók, mezőgazdasági szakemberek, pszichológusok, oktatók, de ezek nem merev kasztrendszerek legyenek, hanem rotálható, átlátható és tanulható pozíciók. Harmadszor kell oktatás, nem csak lexikális, hanem társadalmi is. A hajó egyben iskola is, és nem csak tantárgyakat kell tanítani, hanem együttélésből is vizsgászni kell nap mint nap. A közösség túléléséhez elengedhetetlen lesz az érzelmi intelligencia, az empátia, a konfliktuskezelés tudása. Ez nem fakultatív, hanem központi tananyag. A technológiai ismeretek mellett a kulturális örökséget is ápolni kell. Mert ha elveszítjük a zene, a történetek, a képzőművészet szerepét, akkor egy idő után csak karbantartók maradunk, és elveszítjük azt, amiért emberként mentünk az űrbe, negyedszer, szabadság, irányítottan. Ez furcsán hangzik, de egy zárt rendszerben, ahol minden ember számít, a személyes szabadságot is úgy kell újra keretezni, hogy az ne vezessen a rendszer megborulásához. Például, lehet-e bárkinek gyermeket vállalni bármikor? Mi van, ha túlnépesedés alakul ki? Vagy ha van, aki nem akar semmit csinálni, de a többiek munkájából él? Ezek nehéz kérdések, és a Földön is vitát váltanának ki. De az űrben nincs helye hosszú társadalmi kísérleteknek. Ott minden döntés azonnal és közvetlenül hat a közösség jövőjére. Ezért a társadalomnak olyan szabályozó mechanizmusokra lesz szüksége, amelyek nem kényszerrel működnek, hanem közös elfogadáson alapulnak. Az önrendelkezés és a közjó nem ellenségek, hanem egyensúlyra törekvő partnerek. És végül nem elég fennmaradni, boldogulni is kell. Ha a hajó társadalma túlél, az már hatalmas siker. De ha közben reményt veszít, akkor az egész vállalkozás értelmét veszti. Ezért minden generációnak kell, hogy legyen valami, ami csak az övé. Valami, amit ő ad hozzá a közösséghez, egy új művészet, egy új ünnep, egy új dal. Mert végső soron az emberi civilizáció nem technológiától emberi, hanem attól, hogy tud magán nevetni, tud egymáshoz kapcsolódni, tud álmodni. Ha ezt sikerül megőrizni, akkor a társadalom nem csak fennmarad a csillagközi úton, hanem valóban új világokat fog tudni benépesíteni. És akkor nem csak fizikailag, hanem kulturálisan is elértük a csillagokat. Lehetséges egyáltalán? Az ötlet őrültségnek hangzik. Emberek egy hajón évszázadokon át egyetlen cél felé, amit soha nem látnak meg. Egy lebegő város a csillagközi sötétségben, zárt rendszerek, zárt életek, zárt sorsok. És mégis talán épp ez teszi az egészet lehetségessé. Mert ne felejtsük el, az emberiség mindig is képes volt a lehetetlennek tűnő dolgokra. Nem azért, mert volt hozzá tökéletes technológiánk, hanem mert volt képzelőerőnk. Valaki egyszer azt mondta, hogy az ember a Föld egyetlen élőlénye, amelyik álmodik arról, hogy máshol él. És ha ez így van, akkor mi más lenne természetesebb, mint hogy egyszer valóban elinduljunk. A generációs űrhajó ötlete nem mese. Már most is léteznek a részletei. A vízvisszanyelő rendszerek, a zárt ökoszisztémák, a mesterséges gravitáció koncepciója, a genetikai populációs modellek,
A pszichológiai segédeszközök mind-mind valóságos technológiák vagy kutatási területek. Igaz, még nem állnak össze egy hajóvá. Még nincs konkrét terv, amit holnap kilőhetnénk. De a kérdés már nem az, hogy lehet-e, hanem hogy akarjuk-e. És ebben az akaratban rejlik a valódi kérdés. Mert egy ilyen küldetés nem technológiai döntés, hanem kulturális hitvallás. Azt jelenti, hisszük, hogy az emberi élet értékes, hogy a kultúránk, a tudományunk, a zenénk, a kérdéseink és válaszaink érdemesek a túlélésre. Még akkor is, ha mi magunk már nem leszünk ott. Amikor az űrhajó földet ér, ez a gondolat különös, hiszen a hajó utasainak nagy része soha nem fogja elérni a célt. Ők csak születnek, élnek, dolgoznak, szeretnek, meghalnak útközben. És mégis az ő életük is része a küldetésnek, mint egy láncszem a hídon, amit az utolsó generációk már átlépnek, de amit a korábbiak építettek kőből és álomból. Talán ez a generációs űrhajó legnagyobb tanítása, hogy egy célért élni, amit nem mi magunk érünk el, mégis méltó élet lehet. Ez a gondolat különösen fontos ebben a korban, amikor minden az azonnaliságról szól. Az űrutazásra való felkészülés időt kíván, alázatot, hosszú távú gondolkodást, és talán pont ezért van rá most nagyobb szükségünk, mint valaha. Mert ha képesek vagyunk megálmodni, megtervezni, és végül elindítani egy ilyen hajót, akkor nem csak azt bizonyítjuk, hogy tudunk túlélni, hanem azt is, hogy tudunk gondoskodni egymásról, azokról, akiket még meg sem ismertünk, azokról, akik majd egyszer kiszállnak egy idegen égbolt alatt, és azt mondják, itt kezdődik az emberiség új fejezete, és ha így lesz, akkor a generációs űrhajó nem csak műszaki bravúr lesz, hanem emberi remekmű. Egy űrbevésett vallomás arról, hogy az élet több, mint a túlélés, hogy a csillagok nem csak fények, hanem célok. És mi, köztes nemzedékek, talán nem is vagyunk olyan köztesek, talán mi vagyunk a híd, és ez mindent megér. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben az utazásban, még ha egyelőre csak gondolatban is szeltjük át a csillagközi teret. Ha végighallgattad ezt a podcastot, az azt jelenti, hogy benned is ott ér az a kíváncsiság, ami a tudomány alapja. A mi lenne, ha kérdések bátor felvetése. Érdekelne, te mit gondolsz? Tényleg lehetséges egy ilyen több generációs küldetés? Te felszállnál egy ilyen hajóra, vagy inkább maradnál a Földön és drukkolnál távolról? Írd meg a gondolataidat a komment szekcióban, beszélgessünk róla. Az ilyen beszélgetésekből tanulunk a legtöbbet. Egymásról is, magunkról is. Ha szeretnéd támogatni a csatornát, és belenéznél exkluzív tartalmakba, vagy szavaznál a következő témákra, akkor érdemes csatlakozni a NetTanár csatornatagsághoz is. Külön köszönet azoknak, akik már tagok. Nélkületek sokkal nehezebb lenne ilyen mélységben foglalkozni ezekkel a témákkal. Ne felejts el feliratkozni, ha még nem tetted meg, és nyomd meg a harangikont, hogy ne maradj le az új részekről. A csatornán sok más izgalmas tudományos téma is vár rád. A kvantummechanikától az idő természetéig, a tudat kérdésétől a fekete lyukakig. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!